Én nagyon szeretem a polc termékeket, mert igen gyorsan kapunk egy olyan ebédet, amit inzulinrezisztencia és cukorbeteg diétában is fogyaszthatunk. Nincs benne hozzáadott cukor, tejszármazék, glutén, tojás, tartósítószer és adalékanyag. A hátoldalán látható egy adag tápértéke, ezzel kell számolnunk. Ez önmagában is fogyasztható, de én ki szoktam egészíteni egyéb fehérjével, egy kis csirke mellett készítek hozzá, így a fehérje tartalma jelentősen tud növekedni, és nagyjából egy 10 deka csirke mellett, hogyha eszünk mellé, az körülbelül egy olyan 25 g fehérjét és 110 kilokalóriát jelent. Én a csirke mellett úgy készítettem, hogy befűszereztem sóval, mustárral, kurkumával, fokhagymával, pici olajon lepároltam, megpirítottam, ugye átpároltam, és amikor elkészült, ebből mértem ki 10 dekát, tehát 100 g-ot, és utána ezt kevertem össze gyakorlatilag ezzel a polc termékkel, és így nagyon gyorsan kaptam egy olyan ebédet, amit inzulinrezisztencia diétájában és cukorbeteg diétában is nyugodtan lehet fogyasztani.